Daniel Otöy, Fekete Zoltán. Emmanuel Bear, Roatis Andrea. André Dussolier, Csernák János. Dermed szív. A forgatókönyvet írta Claude Soté és Jacques Fieschi. További magyar hangok. Andrész Kati, Gruber Hugo, Törtei Tünde, Németh Dimari, Szokolai Ottó. Szerkesztő Gyulai Zsuzsa. Magyar szöveg Pallinger Emőke. Hangmérnök Bauer Zoltán. Vágó Dersi Csilla. Gyártásvezető Jávor Barbara. Szinkronrendező Zákányi Balázs. A szinkront a Magyar Televízió megbízásából a Zákányi Stúdió készítette. Fényképezte Yves Angelo. Rendezte Claude Soté. Maxim. Maxim és én szavak nélkül is értjük egymást. Régóta ismerem. Együtt dolgozunk, de ő a főnök. A vállalkozásban Maxim képviseli a hagyományt. Aznap este találkoztam vele először. A zenészekkel jól megértik egymást. Maxim ismeri a programjukat, együtt ebédel velük. Meghallgatja őket, és eloszlatja a kétségeiket. Nem, maestro, nem velük, hanem a bécsi filharmonikusokkal. Á, persze, most, hogy mondja, már én bizalommal adják oda nekünk legnagyobb kincsüket, a hegedűjüket. Ugye ön is hallja, hogy mi a baj? Igen. Igen, hallom, az éj sajnos nem tiszta, nem tökéletes. Maxim nem ügyfélnek, hanem páciensnek tekinti őket. És ha hosszabb kezelésre van szükség, a háttérbe húzódik. Csak a ragasztás engedettel, vagy valami komolyabb baj van? Ez lesz a legjobb, ha meghallgatom. Maxim a koncerteken azonosul leginkább a zenészekkel. Bravo. Osztozik Bravo. Az érzelmeikben, osztozik a sikerükben, és mindig nagyon meghatódik. Akkor érzi magát jól a bőrében, ha levezetheti az energiáit. Annyira örül a győzelemnek, hogy én szinte szeretek veszíteni. Nem keveredik komoly érzelmi ügyekbe.
könnyedén veszi az életet. Ha néha hazudnia kell, abból sem csinál ügyet. Egyszerűen nem jutottam hozzá, hogy meglátogassalak. Nem volt időm rá. Szívesen szolgáltatok neki alibit, ha szükséges. Igen. De már régóta nem kísérem el éjszakai kiruccanásaira. Másnap úgyis mindent elmesél. Munka után éljük a magunk életét. Maxim nem kérdezi, hova járok és kivel találkozom, amikor nem vagyunk együtt. Ez így van jól. Jó napot! Jó napot! 7 perc múlva elkészül az asztal. Jó. Jó napot! Rég nem találkoztam. Igen. Stéphan, majd beszéljünk a kávé után. Láttad, ki ül ott? Régi Nubli. Nem, nem ő. A másik. Ismered? Nem. De igen, ismered. Camille Kessler. Á, igen. Azt mondtad róla, hogy nem tud Debussyt játszani. Nem, nem, az túlzás. Kész az asztal. Camille az ügyfelünk lesz. Ínyegység. Uraim. Köszönjük. Majd meglátod, Stéphan, így sokkal finomabb. Mondtam, hogy Genfben elárvereznek egy Guarneriust. Csodálatos. Az állapota persze nem túl jó. De mi az neked? Te mész Genfbe. Én? Ne viccelj. Ki kell mozdulnod? Nem. Beszélnünk kell valamiről, ami velem történt. Nagyon fontos. Ez a gúnyos kis mosoly az arcodon. Már el is tűnt. Egy nőről van szó. Folytasd. Ott ül veled szemben. Vagy úgy. Igen. Régóta tart? Eléggé. Miért nem szóltál? Ő akarta így. Aggódott, és nem akartam erőltetni. Hogy kezdődött? Ott voltam a koncertjein. Aztán egyik este a műsor után elbeszélgettünk. Dicsértem az egyik különösen nehéz darabot. Mennyi érzelemmel adta elő. Ennyi elég is volt. Együtt vacsoráztunk. Aztán haza kísérted. Ő nem olyan. Egyébként is Régynél lakik, úgyhogy elég nehéz. Úgy érted, együtt élnek? Ugyan, de hogy Régina menedzsere. És az anyja legjobb barátnője. Camille-nak a pályája a legfontosabb. Egyik este itt vártam. Késett, pedig máskor nem szokott. Épp itt akartam hagyni csapott paput, amikor megérkezett. Nyugtalannak és elveszettnek látszott. És abban a pillanatban rádöbbentem, hogy mi a szerelem. A feleséged? Volt egy-két nehéz pillanat. De már nem szeretjük egymást. Nem élhetem le így az életem. Neki is jobb lesz, így hidd el.
Nincs más választása. Valaki mindig szenved. És mik a további terveid? Össze fogunk költözni. Addig is kivettem egy lakást. Rád várnak. Megyek. Nem bírtam tovább. Az a fickó a könyvesboltra pályázik. Át akarja alakítani valamilyen butikká. Ezt neked hoztam. Lermontov olyan, mint te. Tetszeni fog neked. Szóval a fickó mindenáron rá akart beszélni arra, hogy... Figyelsz rám! Egy férfi, akit rabul ejtett a bűbáj. Maxim? Uh-huh. Hát, nem mondom. Eljöttök? Igen. De biztos? Persze. Rám. Nézd, mit tudok, Stefan! Én megyek előtte, pedig mindenhová utána jössz. Bámulatos. Madame Amé, nézze meg ezt a csodát! A csembaló és a gordonka megvan. Csak a hegedű hiányzott. Hihetetlen. Te bukkantál rá? Nem, én Maxim. Magyarországon. De Stefan állította helyre apránként a szerkezetet. Sok darabja hiányzott. Kettő. Azokat megcsináltam. Szép feladat volt. Madame Amé! Igen? Maradsz vacsorára? Nem, sajnos még sok munkám van. Szóval sok a munka. Igen. Nem unalmas? Nem. Szerencsés vagy. Vincent, Madame Amé unokaöccse? Igen. Hány éves? Azt hiszem 5. Ismeri Camille Kesslert? Tanította, nem? Igen, valamikor. Tavaly hallottam játszani Exben. Ez ügyfelünk lesz. Tudom, Maxim már mondta. Emlékszem rá, mint kislányra. Kemény, zárkózott, távolságtartó. Ugyanakkor a lelke mélyén csupa szenvedély. Nem, ide. Vincent nincs itt. Nincs. Pedig én azt hittem. Nincs benn. Szaladj. Ott van. Csaltál a házban, nem ér elbújni. Hallja, mennyire zörög a géhúr. Igen. Mióta használja? 3 éve. Amikor megvettük, a hangja egyszerűen tökéletes volt. Ez egy viom. Lemezfelvételünk lesz mához 2 hétre. Arra próbálunk. Nézd meg, elég feszese a lélek. Jó. A nyereggel is gond van. Cserélni kell? Igen. Mikor lesz kész? Újra be kell állítanom a fogólapot, és eltartat néhány napig. De hát próbálunk. Ezt már mondtad. Tudunk kölcsön hangszert adni. Nem, köszönöm, nem szükséges. Ő mit játszik a lemezfelvételen? Ravel szonátáit és a triót. Talán holnap után. Kész lesz. Számítunk rá. Mennünk kell. Viszlát. Köszönöm. Viszlát.
Ó, 18. századiak. Á, ez a legszebb. És a legdrágább. Most már rohannunk kell Lambertihez. Késésben vagyunk. Délre ígértük magunkat, és most van dél. Jó estét. Jó estét. Elmehetsz, Brice. Köszönöm. Viszlát. Jó, hogy jöttél. Bocsáss meg, Krisztóf. Előről. Bocsánat. Nem az igazi. Nem tudom megfogni. Szerintem jó. Folytassuk. Sehogy sem megy. Nem a te hibád, én kések állandóan. Ugyan szó sincs róla. Ma nem fog sikerülni. Talán a hegedű? Nem. Ide adnád a vizet? Köszönöm. Nem lehet finomítani rajta? Nem. Az izgalom az oka, nem a hegedű. Én tehetek róla. El kell mennem. Azért folytassuk. Segítesz? Azt hiszem, Kámi kezd utálni. És ezt te nagyon élvezed. Nagyon érdekes. Izgalmas. Igen? Folytasd. Ha belegondolunk, hogy a könyveid háromnegyede a szerelemről szól, legyen ponyva, vagy verses kötet, vagy akár szakácskönyv, ugyanazok a szavak mindenütt. Szemérmetlennek tartod? Nem. Leírva legtöbbször szép. Mhm.
Igen, Maxim. Igen, egy perc, és lemegyünk. Még nem vagy kész? Jól áll? Igen, nagyszerű. Siess, Maxim, vár minket. Hadd várjon. Még nem vagyok kész. Ki kell festenem magam. Fél óránál kerestem azt a partitúrát. Nem kértelek rá. De hagytad, hogy keresgéljem. Nem szóltál, hogy Krisztóf elvitte. Hagyd abba. Indulnunk kell. Én nem megyek. Ez nevetséges. Mit csináljak én ott? Ha Maxim megy, rám nincs szükség. Utálom a Gárdedám szerepet. Akkor ne gyere. Tudod, hogy bánsz velem mostanában? Ijesztő. Én kiteszem a lelkem, hogy az utadat egyengessem. Te pedig fütyülsz rám. Bocsáss meg. Jobb oldalra a kést, Manson, nem a villát. Itt alszol ma éjjel? Igen. Annak idején túl szigorúan bánt velem. Ne. Sőt, úgy emlékszem, több alkalommal kifejezetten gonosz volt. Gonosz, azt nem hinni. De emlékszem a szavaira. Kisasszony a vonójával olyan hangot hallat, mintha valaki Smirklivel dörzsölni a parkettát. Ha ezt mondtam, így is volt. Tényleg gonosz. Nem szégyeli magát? Nem. Átlagos tanítványnak gonoszság ilyet mondani. Maximnak nem is mondtam. Köszönöm. Te is tudod, hogy lusta voltál. Ez igaz, nem voltam valami buzgó, de nem bántam meg. A megbánás csak illúzió. És Stefan? Stefan különleges eset. Adjuk az érzelmek. Az érzelmek mindig gyanúsak, mindig túloznak. A munka a fő. Erről olvastam a könyvében. Ezek szerint van legalább egy olvasód. Nem a számokról beszélek. Írtam a könyvemben is, hogy mit találok szomorúnak. Az egyetemes kultúra címkéje alatt egy szintre kerül egy Claudel mű egy klippel, egy összefirkált fal Piero della Francescával, a Rebel szonáta pedig, amit a hölgy játszik, mondjuk a Madame Ami Pitéjével. Inkább gyümölcsöt kér? Nem, nagyon finom a pite. Óriási az űrzavar, mindent összeömlesztettek egy kupacba. De mi választhatunk, nem? Csak akkor találunk mindent értékesnek, ha mindent felszínesen nézünk. Szörnyű ez a belenyugvás, ez a pocsolya, amiben heverészünk. Vigyáznunk kell, ébernek kell maradnunk. Te jó ég. Fellengzős voltam? Nem, nem, ez a tradíció hangja. Szigorú. És bátor? Tradíció? Persze. Én maradi vagyok. Nem. E túláradó demokrácia fenyegette világban a nyugtalankodó elit félelmeinek acangot. Én mindig is elleneztem az elitizmust. Az ember más sem hall manapság, csak sápítozást. Igaz, sok minden összezavarodott, de a kultúra ma már nem csak egyesek kiváltsága. Kiváltság, de sokak számára. Ez a lehető legrosszabb. Azok a csordák, amik végig trappolnak a múzeumokon. És ha a vakcsordában akad egyetlen ember, aki meglátja a műben a szépet, ami megváltoztathatja az életét, már az is számít, nem? Ilyen ember mindig is akadt. Nem hinném. Végül is egyetértenek. Mindketten az egyén érzékenységéről beszélnek a vaktömeggel szemben. Nem, én nem. Szerintem te azt mondtad, hogy egyenlő esélyek mellett lesznek kiválasztottak, akik... Nem, dehogy. Akik azt látják, amit mások nem. Igen. Tényleg ezt mondta? Igen, én nem. Én nem rekesztek ki senkit. Ahogy én sem. Persze. És te? Neked nincs hozzáfűzni valód? Nincs. Semmi. Ő a vita fölött áll. Ellentmondó érveket hallok, amelyek mind igazak. Semlegesítik egymást. Tehát jobb, ha hallgatunk. Ez a lehetőség valóban csábító. Bennem nincs annyi jó szándék. Rendben, elfogadjuk a hallgatásodat. Aki beszél, esetleg ostobaságot mond. Aki hallgat, nem kockáztat semmit. Talán még okosnak is látszik. De az is lehet, hogy csak fél. Fél? Ugyan mitől? Talán önmagától. Igen, lehetséges. Kezdesz aggasztani. Ne vedd el a kedvét. Most fogsz szint vallani. Szerintem épp, hogy tetszelegni akarsz. Persze. Fel akarsz kavarni minket. Szép munka lenne. Lehetetlen feladat.
Ezennel mindent visszavonok. Madame Amé almáspité ugyanis valóban műalkotás. Végre. A lágyan omló tészta. És az a csipetnyő. Fahéj. Á, igen, ez az. Lásom, mikor hagyta abba a tanítást? 7-8 éve. Furcsa viszonyban van Stefánnal. Nem tudtam, hogy Stefán társaságban kellemetlen és lehangoló. Nem ismeri őt, ez csak játék. Stefán csak szórakozik. Persze, hogy védi, hisz a barátja. Ó, én nem védem, hanem elfogadom. Igen? És te? Nem zavarsz. Igen? Még alszik. Úgy gondolod? Talán. Jó, megmondom neki. Szervusz. Stefan volt. Ilyen korán. Igen. Törte a fejét. Hogy tudna még javítani a hegedűn? Holnap elmegy a próbára. A hegedű tökéletes. Hidd el, rábízhatod magad, érti a dolgát. Apróság, de próbálja ki. Igen, tényleg más. Jobb, ugye? Tisztább. Igen. Múltkor ez nem jutott eszébe? De csak kellett hozzá egy kis idő. Az nem volt alkalmas pillanat. Most gondoltam át. Értem. Folytassuk. Megfelelt? Igen, csak... Csak? Nem volt egy kicsit gyors. De szeretné hallani rendesen is? Igen, ha lehet. Thank you.
Nos. Nagyon szép. Már is megy? Igen. Várják valahol? Nem, de nem akarok zavarni. Viszlát. Viszlát. Szia. Szia. Folytassuk. A 6. ütemtől. Különös, hogy a legöregebb lak tartja legjobban a színét. Ha megbízom, hogy adja el, akkor jár magának a... Nem számítok föl jutalékot. Csupán a szakértői díjat. Köszönöm. Talán lenne is rá vevőm. Megbocsát, kérem. Csak tessék. Stefan, ugye azt mondtad, hogy Kornfeld egy Gaianót akar? Igen. Talált már? Nem hinném. Biztos? Talán még elérem. Szabad erőltetni? Persze, így tágított ki. Igazán szép. Két kisebb javítás, de amúgy tökéletes. El tudna jönni velem? Igen. Igen. Mikor? Nem, nem jó. Lehetne pénteken? Akkor pénteken. Ennyi az ára, Kornfeld úr. Tartaná a vonalat? Egy pillanat. Még 5 perc. Uh-huh. A 9:15-ös géppel ott vagyunk 11-re. Rendben. Folytasd. Vigyázz. Egészen óvatosan. Mutasd. Tökéletes. És mi lesz a következő lépés? Ráéreztem a nyakát. Mm-hmm. Vigyázz. Óvatosan. Most ellenőrizd. Azt hiszem, jó. Rendben. Nagyon szép munka. Látod, sikerült. Igen. Holnap ragaszthatjuk is. Jó estét. Jó estét. Jó estét. Szia, Brice. Viszlát. Maxinnál ügyfél van. Tudom. Mióta eldogál itt? 2 perce. Miért nem szólt nekem? Nem akartam megzavarni. A tanítványa? Igen. És ez a hegedű? Az első, amit teljesen egyedül készít. Mennyi idő alatt? Körülbelül 1 hónap, de lehet, hogy egy kicsit több. Tudja, a 80 darabból kell összeraknia. Kér valamit? Igen, kérek. Amíg Maximra várunk, foglalj jó helyet, kérem. Gyümölcslé, viszki? Viszki. Szódával? Nem, tisztán.
Ez jól esett. Nagyon zűrös napom volt. A próba? Dehogy, azzal semmi gond. Valami más. Csak nem Maxim. Nem Maxim, dehogy. Rézsinnel vezekedtem. És szörnyű dolgokat vágtunk egymás fejéhez. Hogy kezdődött a vita? Egy semmiséggel, szót sem értem el. De nagyon felszaklatott. Rézsi néha úgy tesz, mint a fogalma sem lenne, milyen vagyok. Mióta ismerik egymást? 10 éve. Uh-huh. Rézsin csodálatos asszony, minden zenésze imádja, nélküle semmire sem jutottam volna. Amikor megismertem, épp föl akartam adni. Miatta folytattam. Az adósa vagyok. Talán épp ezért haragszik rá. Védelmezte magát. Szükségem is volt rá. De egy idő után az egész függőségé vált. Amit korábban elfogadott, de ma már nem. Igen, pontosan így van. Olyan egyszerűnek tűnik. Csak észre kell venni. Maga észrevette? Igen. De most beszélek róla először. Az alkalom. Untatom? Nem, ellenkezőleg. Viszontlátásra, uram. Mikor lesz a felvétel? Hétfőn. Alig tudtam lerázni. Megnézted az odut? Uh-huh. Kicsit rideg. Szerintem nem. Mehetünk? Bocsáss meg, rohannunk kell. Viszlát! Több volt, mint egyszerű társalgás. Bensőséges légkör alakult ki köztetek. Ő jött hozzám. Ezt vártad tőle. Mondjuk úgy reméltem. Szerelmes vagy belé? Szerelmes. Tudom, hogy ez a szó ingerel. Inkább elbátortalanít. Hát gondolkozzam. Nem hiszem. Nem. Ő amúgy is Maximot szereti. Igen. De volt egy pillanat, amikor úgy éreztem, inkább velem vacsorázna, mint Maximmal. Futó benyomás. Azon tűnődöm, nem vagy-e féltékeny Maximra? És Maximra? Soha nem éreztem ilyesmit, hidd el. És nem is fogok, az biztos. Ez a tiéd volt. Bocsáss meg. Pedig formában vagyok. Visszavágó? Nincs idő, mindjárt indul a gépem. Hütkérhetsük a dicsőségben. Estére visszajössz? Igen, a 9 órás géppel. Igazán örülök, hogy a kapcsolatot Camille-jal kezd megjavulni. Megkönnyebbültél? Igen. Így sokkal kellemesebb. Azon gondolkodom, hogy a kísérői megfelelnek-e neki. Szerintem nagyon jók. Krisztóf is? A csellista nagyszerű. Tökéletesen kiegészítik egymást. Csak hogy szerelmes Camille-ba. Ne mondd, hogy aggaszt.
Csak Camille miatt. Távol tartja magától, de nem akarja megbántani. Fárasztó dolog. Életemben először csodálom is azt, akit szeretek. Meg kell változnom. Megszabadulni szokásoktól, bogaraktól. Úgy látom, jól megy. Nem könnyű. De megéri. Camille nem zárkózik be, ha kérdezősködöm, de védekezik. Csak akkor tudja igazán elengedni magát, amikor hegedülni kezd. És ez zavar? Nem. Dehogy is. Akarod, hogy visszavigyelek? Nem, inkább sétálok. Jó utat. Köszönöm. Felvétel. Milyen felvétel? Mi sem felvétel? Igen. Igen, igen, itt jobb azt jössz. Jó. Ugyanígy. Hetedik. Egyszerű volt, gyönyörű. Csodálatos volt. Akkor tarthatunk szünetet? Igen, én sem bírom már. Rendben, szünet. Annál a résznél nem lehet lassítani. Persze, akkor igen. Akkor elveszett az egész munkát. Nekem tetszett. Jó napot. Fönt volt? Igen. Hallotta? Igen, de végét. És milyennek találta? Nagyszerűnek. Igazán? Uh-huh. A vége egész jól sikerült, de a közepe nem. Újra vesztünk. Beülhetnénk valahová? Igen, persze. Bár csak rövid szünet. Kimegyek, jó? Van egy bisztró a sarkon. Na hát, esik. Talán jobb lesz. Ha... Szaladjunk. Maxim kérte, hogy jöjjön el? Nem. Mintha csendesedne. Csak egy ugrás, menjünk? Várj! Persze, tudom. Jó napot! Jó napot! Jó napot! Jó napot! Jó napot. Valahogy meg kéne szárítkozni. Hát nem, jó így is. Mit kaphatnánk enni? Szendvics. Nem, akkor inkább sajtot kérünk. Rendben. És nekem egy sört. Az úrnak. Kávét. Rendben. Most könnyebb rezsinnel? Sokkal. Influenzás. Magas láza van. Én ápolom, anyáskodom vele. Égnek az új begyeim. A játéktól. Konzervatóriumot végzett? Uh-huh. Miért nem folytatta a hegedülést? Nem bírtam.
Nem volt bennem elég tehetség. Szigorú kritikus. Lehetséges. Ez szép erény. Nem mindenki szerint. Fölszabadult egy asztal. Majd mi kivisszük. Gyere! Annyira jó buli volt. Nem szóltál. De, szóltam. Versailles-ban voltál. Nem. Akkor hol? Állandóan hazudsz nekem. Ez nem igaz. Muszáj hisztizned, mondd. Igen, muszáj. Képzeld el. Hogyan? Hagyd abba! Én megmondtam, amit gondolok, nem beszélek mellé. Fejezd már be! Persze, most mindig egyedül jön, Stefan. Majdnem mindig. Szereti a magányt, ugye? Magányos farkas vagyok, aki azért szereti az emberek társaságát. És az asszonyokét is. A kettő nem ugyanaz? Na nem. Most mi van? De szarjalak, hagyj békén! Elegem van belőled! Hagyj békén! Menj a fenébe! Kissé aggaszt a jövőjük. Szerintem a férfi sír. Soha nem volt szerelmes? De, megesett már. És az a nő élen? Maxim beszélt róla. Mit jelent magának? Mit jelent? Becsüljük és jól megértjük egymást. Nem szívesen beszél magáról. Valóban. Miért? Nem túl izgalmas téma. Különben is mire jó? Attól függ, kivel beszél. Van úgy, hogy napokig nem szólok egy szót sem, és aztán egyszerre csak úgy érzem, mindent ki kell mondanom. Régen ezért volt jó Rézsinnel. Keményen dolgoztunk, aztán jött a pihenő. Éjszakákat beszéltünk át. Emlékszem, egyszer egy római szállodában én... Azt hiszem, kezdem mondhatni őt. Nem, nem. Hallgatom magát. Nézem magát. Szeretem, ahogy beszél. Igen, igen. Megyek. Látom még? Persze. Nagyon örülök, hogy eljött. Igen? Tartsa, kérem. Stefan? Mm-hmm. Igen? Jó napot. Sajnálom, nem értem rá. Igen. Nem hinném, hogy ma... Értem. Persze. Viszlát. Ide adnak nekem a mézet. Ma délután felkelek. Kell egy kis testmozgás. Jól nézel ki. Hánykor kezdtek ma? 10-kor. Mi a baj? Semmi. Talán nem is szereti a játékomat.
miket beszélsz? Tegnap nem jött el, és amikor ma hívtam, úgy éreztem, hogy zavarom. Zavarod Maximot? Nem Maximot. Stefánt. Nem értem. Egyszer eljön, miattam. Aztán, mintha én nem is léteznék. Rohannom kell. Bocsánat. Szia! Azt hiszem, ezt már láttam. Előbb is mondhattad volna. Semmi baj, úgysem emlékszem rá. Találkoztatok? Nem. Most elégedett vagy? Talán járjak a nyakára. Rosszabb, hogy elbújsz előle. Nagyon hiányozhatsz neki. Azt hiszem, túlbecsüled a vonzerőmet. Nem. Ahogy te sem. Tudod, Stefán, ha egy nő eljutott eddig a pontig, akkor már nem igen fog visszakozni. Már nem telefonál. Az nem jelent semmit. Hol marad? Soha nem szokott késni. Ki? François. Mondtam, hogy jön. Az ügyvéd? Igen, ugye nem gond. Nem, dehogy. Egy kis féltékenység jót tesz majd neki. És Maxim? Maximmal minden rendben. Maga a megtestesült életerő. És tudja már? Lehet. Bár nem hiszem. Nem találtam helyet. Elnézést. Ő itt, Stefán. Jó napot. Örülök, hogy megismerhetem. Élen mesélt magáról. Zavarban vagyok. Tudom, hogy jelennek az önvéleménye szent. Nem, majd én. Hármat kérek. Köszönöm. Íme. Ez lenne itt az előszoba. Ullmann Amerikába utazott, és azt mondta, itt a kulcs, érezd magad otthon. Jó napot, uraim! Jó napot! Jó napot! Jó napot. Minden rendben? Igen. Mit gondolsz? Szép lakás. Mondd, te intéztél mindent? Igen. Kami nem ér rá, ha kész a lemez, turnéra indul. A háló. Ez a fürdő. Próbaszoba. És ott még egy kis szoba. Ott alhat Régin, ha esetleg eljön. A konyha. Lebontatom ezt a falat. Úgy nagyobb lesz. Igaz, egyikünk se tud főzni. Na mindegy. Az a fő, hogy Kami jól érezze itt magát. Fölhívom. És hogy megtalálja a helyét. Szervusz. Igen. A lakásban vagyok Stefannal. Akarsz vele? Igen. Elég jól halad. Nem sokára elkészülnek. Szép lesz, majd meglátod. Nagyon jó színt kevertek ki. Igen. Igen, akkor ma este. Szervusz. Nos, megyünk. Talán rosszul vagy? Kicsit. Kaphatok vizet? Persze.
Így jobb? Biztos a festékszaktól. Az lehet. Ez lenne az. Igen, köszönöm. Kér egy szatyrot? Nem, köszönöm. Mennyit fizetek? 120 frankot. Tessék. Köszönöm. Van valami a Csehovtól? Egy pillanat. Viszlát. Viszlát. Sikerült? Igen. Tudom, hogy nem volt könnyű. Köszönöm, hogy megmentette és újjávarázsolta a drágát. Vár a taxim. Itt az ideje, hogy búcsúzzam. Viszlát, Stefan. Viszlát. Ah, Landron. Stefan, egy csoda. Nagyszerű. Landron csak úgy repdes. Jó napot. Jó napot. Jó napot. Nekem egy viszkit. Igen. Te mit kérsz? Vizet. Vizet? Igen. Felhívnád nekem Londont? Persze. Szeretnék még beszélni velük. Holnap oda kell utaznom. Menjek inkább én. Mi ez a fordulat? Úgy látszik, meggyőztél. Ha megtennéd, sokat segítenél. Éhes vagy? Egy kicsit. Kaphatunk még ebédet? Hideget? Igen, majd kivisszük. Kora reggeltől próbált. Délután nem megy vissza. Maxim, bejött London. Mikor végez? Holnap, elvileg. Maxim szerint jó a felvétel. Igen, talán. Már nem is tudom. És maga jól van? Igen. Miért kerül? Nem kerülöm. Esetleg megbántottam magát valamivel? Nem, dehogy. Sok volt a munkám. Azt hittem, komolyan érdekli, amit csinálok, hogy kíváncsi rá. Maxim az oka? Maxim. Bántotta a lelkiismeret. A barátságok miatt. Közöttünk nincs barátság, Kami. Nincs barátság. Nincs. Üzlettársak vagyunk. Már sok-sok éve. Ez minden. Mindkettőnk jól felfogott érdekéből. De ő a barátjának tartja magát. Tehetek ellene? Nem hiszem el. Miért nem? Mert nem szokás ilyet mondani. Pedig igaz. Maga szerint ez... felháborító? Nem. Szomorú. Jobb lenne, ha összecserélnénk a szavakat. Persze, a szavak körül forog minden. Szavak, amikkel mindent elront. Miért zárkózik be? Ez inkább kitárulkozás volt. Maga nem ilyen. Senki sem lehet ilyen. Lehetetlen. Ez csak álca. Mit akar tőlem? Találjak indokot, egy régi traumát? Boldogtalan gyerekkort, szexuális kudarcot? Füstbe ment reményeket? Nincs semmi. Igaz, a testvéreim is mindig azt mondták, hogy mogorva és zárkózott természetű vagyok. Ezt elismerem. Mennyire élvezi, hogy ilyen sötét képet fest magáról? Nem túl könnyű így? De az, valóban. Azt mondja, nincsenek érzelmei. De a zenét szereti. A zene álom. Sajnálom, nem kell lesz. Ragaszkodnak hozzám, azt mondják, megszoktak. Nem tudják, hogy mit veszítenek. Mennem kell, viszlát, szervusz. Szervusz.
Maxim, kész az asztal. Igen. Nem vagyok jól. Haragszom magamra. Nem a szonátek miatt. Stefan. Én még sosem hazudtam neked. Most sem fogok. Mi történt? Tessék? Semmi. Tetszel neki. Érzem, látom. Ismerem őt. Jobban, mint hinné. Mindig figyeli az ügyfeleit, ott van a felvételeiknél. És múltkor, amikor megnézte a lakást, egyszerre csak olyan furcsa lett. Mintha beteg volna. És te? Olyan ez. Mint egy nagy kő. Ott van. Rám nehezedik. Nem szabadulok tőle. Csak rá gondolok. Stefan. Megfordult a fejemben, de nem hittem el. Mégsem verhetem be a pofáját. Nincs itt levegő. Ne sétáljunk egyet. Igen? Szervusz. Nem utaztál el? Most indulok. Annyira bosszant, hogy nem lehetek ott az utolsó felvételen. Elmennél helyettem? Igen. Számítok rád. Köszönöm. Szervusz. Csodás volt. Kocsival jött? Igen. Köszönöm. Rég nem érzékenyültem el ennyire. Ezt neki köszönheti. Fantasztikus volt, hihetetlen. Sikerült? Olyan boldog vagyok. Regine, vigyáznál a hegedűmre? Elmegyek Stefannal. És az ünnepi vacsora. Mindenki jön? Mindenki, de
Én nem. Mit mondjak nekik? Azt rád bízom. Kami, ugye tudod, hogy... Igen. Nem lesz semmi baj. Barbizé nem hagyott egy pillanatszünetet sem, egyetlen egyet sem. Így még nem játszottam. Tegnap háromszor vettük újra, de hiába. Ma viszont elragadott a lendület is. Ami kitartott a végéig. Olyan könnyű volt. Ígyunk valamit, jó? Rendben. Hová menjünk? Legyen egy hotelbárja. Igen. Magának játszotta. Ez meg mit művel? Maxim tudja. Elmondtam neki. Nehéz volt. Nagyon nehéz. Beszéltem kettőnkről. Kívánom magát. Nem szoktam így lerohanni a férfiakat, de ezt tudnia kell. Ennyi. Camille, nem hiszem, hogy megadhatom, amit keres. Maga is azt keresi, és én megadhatom. Én elfogadom magát olyannak, amilyen. Nem számít, hogy maga köré épített egy falat. Nem érdekel. A magáé vagyok. Nézze rám. Nem élhet így tovább. Fogadj el, hogy a dermedtség elmúlhat. Camille. Maga szép, kivételes. Nagy muzsikus lesz magából. Minden megvan magában. Szinte több is, mint elég. Hát, ha tökéletes vagyok. Egy dologban téved. Olyannak akar látni, amilyennek képzel. Amilyennek hisz. De én nem vagyok olyan. Ne csapja be magát. Olyan egyszerű ez. Bevallom az igazat. El akartam csábítani. Szerelem nélkül. Játékból. Így döntöttem. Talán Maxim miatt. Nem dönteni kell, élni. Nem ért engem, Camille. Érzésekről beszél, amiket nem érzek, nem ismerek. Nem tapasztalok. Nem szeretem magát. Tudom, ne beszéljen, hogy... kérem. Ne nézzen rám. Semmi bagó, semmi fia, semmi nő. Ha nem akar meggyógyulni, hát nem akar. Menjen csak a saját feje után. Tessék a könyve. Ott hagyhattad volna, dög unalmas. Szóval semmi nem érdekli?
Hagyja csak el magát nyugodtan, nehogy véletlenül valami kis erőfeszítést tegyen. Mindig ugyanaz a nóta. Csak mondod, mondod és vonulsz itt, mint egy buldózer a nagy tudáiddal. Milyen közönséges. Ne beszéljen így velem. Persze, ha én mondok valamit, rögtön témát látasz. De én csak azt szeretném, hogy... Nem érdekel, szarok rá! Szarok rá! A francba! Megütötte magát? Nem. Jöjjön be, hideg van. Hagyd már nekem békét! Le kellene feküdnie. Alig aludt a múlt éjjel. Nem vagyok álmos. De akkor én sem fekhetek le. Tudomásom szerint nem vagyunk összenőve. Ha gondolja, én el is mehetek. Akkor egyedül marad. Egy szóval sem mondtam, hogy menj el. Megint kezd. Nem tudom, mit tegyek. Amikor hazajöttem, itt találtam bent, részegen. Megívott egy üveg gint. Nem tudott fölkelni, hányt is. Végül aztán bezárkózott. Stefan nagyon megalázhatta. Én is hibás vagyok. Figyelnem kellett volna. Beszélni vele, vagy magával. De azt hittem. Alszik? Nem hinném. Nem, nem alszik. Jó estét. Jó estét. Elena. Ismerem. Jó estét. Mit parancsol a hölgy? Semmit. Előbb magához mentem, de aztán gondoltam, hogy itt lesz. Töltetek egy kis bort. Kicsoda maga? Micsoda? Csak egy fül? A barátja Maxim szerint a szakmában a legjobb. Nem itt beszélek. Maxim csak az üzlettársa, semmi több. Barátság nem is létezik. Nincs is olyan. Jó ez a bor. Bár nem értek hozzá. Milyen kedves ez a kis vacsora. Utána mindenki szépen hazamegy. Vagy pedig... Még nem hallottam játszani, de Stefan mondta, hogy lemezt készített. Azt hiszem, mit én... Mit hisz? Mit fecseg? Elnézést. Bocsánat. Nem bírom. Nem megy. Nem végződhet így. Lehetetlen. Mondjon már valamit. Én megmondtam az igazat. Ó, tehogy.
Amikor eljött a stúdióba, ugye emlékszik? Nem képzelődtem, odafigyelt rám. Ez a szakmám. Azt mondja, hogy egy ötment vagyok, aki betévedt a műhelybe. Nem, dehogy. Ahogy rám nézett. Őszinte voltam. Amiket elmondtuk. De hát nem mondtuk el semmit sem. Te igen. Vagy csak én? Az nem lehet. De miért? Megmondtam már miért. Végig kellett volna játszani a játékot. Megdugni engem. Mocskos disznó lett volna, de legalább eleven. Elég, Camille. De ez így semmi, maga pedig egy senki! Zavarja, hogy bámulják? Ugyan hadd szórakozzanak. Itt ül, mint aki karót nyelt. És szeretne eltűnni. Állítólag szereti a zenét. Mert a zene maga az álom. Mert semmi köze az élethez. Mit tudod te, mi az az álom? Nincs fantáziád, nincs szíved, nincs semmit. Odalent sincs semmi. Csak üresség. Azt hiszem, jobb lenne, ha hagyjon békén, vegyek. Mi történt velem? Mit művelek? Ne félj, megyek már. Szégyellem magam. Szégyellem. Tessék befejezni. Már is? Hadd játszunk még. Nem, azt mondtam anyukátoknak, hogy 7 óráig. Menjetek. Segíts rendet rakni, Vincent. Tegyetek a helyére a létrát. Stefán ide jön? Igen. Eltört a kamionom, remélem meg tudja csinálni. Mire volt jó? Hogy mindent összezavarj. Hogy kiélvezhesd a leleplezést. Az érzelmeket nem lehet leleplezni. Nem lehetünk ennyire gőgösek. Talán úgy érezted, méltatlan vagy Camille-hoz.
Mi történt? Ne mozogjon. Rendben. Így. Várjon. Segíten. Nyugalom. Csak nyugodtan. Jól van. Jól van. Mindjárt elmúlik. A könyvét kereste, és nem tudta, hová tette, ugye? Tessék. Ez felfrissíti. Nagyon megijedtem. Miért nem hívott engem? Felültessen. Lassan. Ez az, így jó lesz. Óvatosan. Így né. Pedig azt hittem végem. Én is. Még egy kicsit. Nem, köszönöm. Benson elment már? Igen, 8:30. Jó reggelt. Éhes vagyok. Jól aludtál? Uh-huh. Nem fáztál? Nem. Esőt jósoltak mára. Megfordult a szél. Elmegyek. Szólj vissza az ügynökségnek, jó? Mit akar? Kemi itt van. Tényleg azt hiszi, hogy most... Beszélnem kell vele. Stefan keres. Jó napot. Jó napot. Várlak 6 órakor, Lambertinél. Jó. Rendet rakok. Turnéra megyünk. Sok mindent ki kell dobnom. Nem magyarázkodni jöttem. Látni akartam. Tessék. Hosszú időre megy? Úgy 3 hónapra. Japánban fogunk kezdeni, úgy tudom. Rezsin szervez mindent. Kérni akartam, hogy felejts el, amiket a fejéhez vágtam. Igaza volt. Tudom, hogy senki vagyok. A munkámat nagyon szeretem. Mégis igaza volt. Van bennem valami élettelen. Hiába minden. Mindig mindenről lecsúszom. Elvesztettem magát, elvesztettem Maximot. Nem másokat pusztítok el, hanem magamat. Nem elég, ha ezt én tudom. El kellett mondanom. Elmondta. Mégis én lettem üres. Igen? Nem, nincs itt. Késő délután. Igen, átadom neki. Viszlát. Készülnem kell. És most? Mihez fog kezdeni? Nem tudom. Sok sikert.
Brice, gyere, segíts kérlek. A polcért mikor jönnek? Holnap. Jó napot. Jó napot. Jó napot. Jó napot. Ó, köszönöm. Ezt el kell mesélnem. Mit? Megismerkedtem valakivel. Főnyeremény a pasas. Jó a humora. Kellőképpen férfias. Sokat olvas. Jól megvagyunk. Minden téren. Egyszerűen maga a tökély. Mit csinál? Szőlőt termeszt a birtokán. Az jó. Csodálatos a vidék. De nem akarok eltemetkezni. Majd eljössz? Igen. Meghallgattam Camille lemezét. Szép. Gondolsz még rá? Be kell fejeznem a leltárt. Eladtad? Nem, csak bérbe. Ki tudja. Együtt vacsorázunk? Igen, menjünk Carlohoz. Már elévült a bűnöd. Vagy mehetünk hozzám. Jól van. A kulcsokat még le kell csiszolni. Itt hagyod nálunk? Igen. Délutára kész is lesz. Köszönjük. Viszlát. Szép kis műhely. Tényleg szép. Világos. Szóval ide csábítod át az ügyfeleket. Landron nyíltan bevallotta, hogy átpártol hozzád. Azért van még ügyfelem. Ne aggódj. Tényleg szép itt. Hány hónapja már? 8 és fél. Camille jól van. Persze volt egy nehéz időszaka. De már jól van. Sokat dolgozik. Megjön, és már megy is. Tudod, ő mindenek előtt művész. Ott asszol? Talán társulhatnánk, de most nem baráti alapon, hanem rendesen. Igazad van, jobb, ha nem. Jártam Lashomnál. Nincs valami jól. Szenved. Nem beszél. Meg akar halni. Brie, szervusz! De örülök. Én is. Tudtad, hogy megnősül? Nem. De. Hány éves vagy? 22. Ilyen fiatal. Ezt minek vegyem? Bóknak, mi másnak? És Stéfán ezt a tanúd? Igen. Remélem, nem van szégyent. Hm? Brie, a jegyeket. Igen, igen. Nagyon szépen játszott, főleg a középső részén. Jó napot. Idén jó a verseny. Tegnap jött? Látta azt a kislányt? Hallom, saját műhelye van. Igen. Foglalkozik még Camille-jal? Igen. De alig látom, Maxim miatt. Camille hónap végén Párizsba jön, a Gavóba.
Hallgassa meg. És maga hogy van? Öregszem. Jót tesz magának. Megyek. Viszlát. Viszlát. Küldök ügyfeleket. Három napja könyörög, de én nem bírom. Nem bírom. Néha nagyon nehéz volt vele. De ha elkezdett nevetni, Istenem! Hol játszik ma? Brüsszelben. A Monnéban. Jó napot. Idehozom a kocsit.
Szerette őt. És azt hittem, nem szeretek senki mást. És maga? Jól van? Azt hiszem. Igen. És Maxim is. Jövő héten itt játszik? Igen. Ugye eljön? Hát persze. Örülök, hogy láthattam. Én is. Viszlát. Zene Maurice Ravel műveiből.